Betörtem a kulcsot. Sziasztok, én Carloska vagyok, és itt mellettem a Peugeot 206-os CC-m. Ezt az autót 900 euróért vásároltam február 10-én. Február 22-én elindítottam az új YouTube csatornámat azért, mert megvásároltam ezt az autót. Igen, 900 euró volt, de miért? Mert 1700 euróért volt meghirdetve, de viszont nem működött a tető, nem volt rajta műszaki, meg kellett csinálni a fékeket, a torziós híd le volt ragadva, az volt a legnagyobb munka számomra, hogy kicserélni a torziós hidat, hátul csapágyakat, lengéscsillapítót, minden, elő szintúgy, fék, teleszkóp, azaz lengéscsillapító, rugó, toronycsapágy, mindent kicseréltünk az autón, de kész a műszaki! Yes! Megvan a műszaki, fiúk, lányok, és igen, 2 évig lehet menni nyaralni, vagy akárhova, és kabriózni. És miért kabrió? Mindig is szerettem volna egy kis kabriót, ami keménytetős. Mert ültem én vászontetős autókba, pontosabban Mercedes AMG-kbe, és nem zavart a vászontető, de mégis valahogy nekem így a kemény a teteje, valahogy mégis jobban tetszik ez. Elnézést, de nem tudok még nagyon a kamerával beszélni, főleg itt YouTube-on. Egy telefonnal veszem fel ezt a videót is, és a szél. Azért vagyok én munkásruhában ma, mert ezt a tegnap már felvettem egyszer, vasárnap, és annyira fújt a szél, hogy nem lehetett hallani semmit a videóból. Na mondom, jó, ügyes, megcsináltad, Carloska, mindegy, nem baj ez, itt vagyok ma, hétfő, megcsinálom még egyszer a videót, már el van dugva a mikrofonom. Amúgy mondtam, hogy telefonnal veszem fel a videót, én telefonon szerkesztek, telefonon csinálok mindent, de most vásároltam egy GoPro 13 Blacket, azt hiszem ez a neve, és csak azért vásároltam, és ez a videó is arról fog szólni, hogy tudom, Magyarországon van az, hogy mit megy 100-on, azaz 0-100. Vettem egy Draghi Pro-t, amivel le lehet mérni, és egy kicsit pontosabbak a másodpercek, mint ha csak ugye a telefonnal mérném le a 0-100-at, hogy mit megy 0-100-on. De én kitaláltam azt, hogy nem mit megy 100-on, hanem mi a végsebessége, azaz mi a vége. Azt hiszem fogok is csinálni egy listát a YouTube-omra, hogy végsebesség. Igen, ez lesz a lista neve, végsebesség. Minden autót, amit én kipróbálok, nem bemutatok, mert ez nem egy bemutató videó úgymond, mert azt inkább meghagyom másra, aki ért hozzá. Csak úgy bemutatom úgy konyha nyelven, hogy mit tud egy ilyen autó, és persze a végsebességét azt az itteni autópályán, itt Németországban megnézzük, hogy mi a végsebessége. Például ennek a kabriónak is, mert ezzel fogunk kezdeni. Ezzel kezdtük a csatornát is, ezzel kezdtem el szerelni is, szerelni se tudtam. 2025 azt mondják a változás éve. Kabrióm nem volt, most már van. Szakállam se volt sosem, most azt is meghagytam. Vettem is egy Samsung 25-ös Ultrát, aval videózok, az is 25-ös, úgyhogy minden 25. Csak én nem vagyok már 25 éves. Úgyhogy igen, ez lesz mostantól, innentől elindul, és lesz végsebesség az én csatornámon. Nézzük is meg, hogy mit tud ez a kis autó az adatok szerint, és milyen extrái vannak. Szerintem amúgy ez az autó, amilyen pici, elég sportosnak néz ki. Julien, mindjárt megtanulok egy kicsit. Parlez-vous français? Je t'aime. A kabrió. Nézzük meg, hogy mit rejt a motorháztető. Na és akkor mi rejlik itt? Hát a meleg rejlik itt. Hát süt a nap, de még nincsen ereje a napnak, úgyhogy fel kell öltözni.
erről a motorról azt kell tudni, amit majd Göbi elmond. Mert ő tudja ezeket a mérnöki dolgokat, én csak az alapvető dolgokat tudom. Például, hogy ez egy 2 literes benzines motor, 16 szelepes, 4 hengeres és soros. Ez a motor tud 6000 fordulaton 100 kW-ot, azaz 136 lóerőt. Manuális váltós, 5 sebességes, és azt mondják, hogy ezzel a legjobb vásárolni ezt az autót, mert nagyon jól tudja mozgatni a fenekét, azt az 1227 kg-ot, azaz ha benne vagyok én is plusz teletank, olyan 1350, lehet, hogy több is, max 1400 kg-ig, de 1400 kg plusz 136 lóerő, valami 10 kg jut el lóerőre, kb. Így jön ki. A gyári adatok szerint valami 9 másodperc alatt éri el ez a 0-100-at, na de kíváncsi leszek, hogy mennyit tudok majd én, és mennyit is veszített el, mert azt mondják, hogy a lóerőkből veszít, minél öregebb egy autó, annál többet veszít a lóerőkből. Nem tudom, majd kiderül. De ha 10 alatt leszünk, én már azt mondom, hogy köszönöm. Amúgy a Peugeot 206 CC-t 2000-ben kezdték el gyártani. 2001-ben értékesíteni. 2001-től 2007-ig 360 000 autót adtak el. Az nem kevés. Amiből 80%-a Európában maradt, és a többi, azaz a 20% más kontinensre ment és más országokban kötött ki. Ami érdekes, az, hogy 100 000 ilyen autó maradt maga Franciaországban, úgyhogy még ilyenkor is, azaz most jelen pillanatban is 2025-ben, hiába 23 éves az autó, még nagyon sok található, nagyon sok francia kis csaj, repkednek a pillangók, talán francia, nagyon sok francia kis csaj vezet szerintem még ilyent mai napig is. Maga itt Németországban 60 000 darab kelt el, mert na, a németeknek amúgy volt mindig pénzük, van is, ezt be kell ismerni, más a felfogás, más a szorzó, mint mi nálunk. Amúgy Magyarországra is került az adatok szerint 2500 darab ilyen kis kabrió. Valami 21 000 euróba kerülhetett annak idején, vagy márkában, nem tudom pontosan, hogy akkor márka volt, vagy euró. De aki ezt megvásárolta 2001-ben, szerintem az mondjuk hazaérkezett. Amúgy én meg voltam lepődve ettől a csomagtartótól, amikor megláttam, mondom micsoda. Nézzetek ide csomagtartóra. Ennek a kis autónak 410 literes csomagtartója van. És most nézzük meg az autót tartó nélkül, azaz. Itt van ez a kalaptartó úgymond, és itt van egy szenzorja. Az, ha nem kattan, nem tudom mennyire alszik, az, ha nem kattan, akkor nem tudod leengedni egyáltalán a tetőt. Ez egy ilyen régi módi, kicsatolós. És akkor már lehet manuálisan is leengedni a tetőt, ha nem hát az elektromos dolog, elektromos hidraulikus, mert olaj van benne, és így nézünk ki. És kész is, megvan a kabrió. Történt egy kis probléma. Kijárt így. Benne van a kulcs. Beletörtem a kulcsot a kulcsukba. Na, írjátok meg kérlek, hogy hogyan lehet ezt kioperálni. Na, ez szép. Meg van oldva a kis francia. Szuper! Ez van, nincs mit csinálni. Ilyenek a franciák. És keret nélküli az ablak. Nem tudom, hogy pontosan így mondják ennek, pedig a CLS-eim is ilyen ajtóval rendelkeztek elől-hátul, hogy nem volt keret az ablaknak. Én úgy mondtam, hogy keret nélküli. Aztán javítsatok ki, ha rosszul mondom.
Van egy ilyen narancs bőr benne, ha bőrnek hívják. Még elég jól viseli magát a kicsike. És akkor nézzünk egy indítást. 28.200 km után kell vinni szervizbe az autót. És itt van az első dolog, ami tetszik már nekem ebben az autóban. Min és Max. Az az olaj szintedet mutatja. Van benne biztos az autóban egy szenzor, ami mutatja neked itt a műszerfalon, hogy mennyi olaj van az autódban. Nem kell kiszed a motorból az olajpálcamérőt, és nézegesd az olajat, hanem itt megnézed és kész. A második, ami tetszik, az olaj hőmérséklete azt is mutatja. És tudod, hogy mikor 90 fokon van az olajad, akkor nyomhatod neki. Nem egy sportautó, de miért nem teszik ezt bele minden autóba? Szerintem ez egy olyan dolog, nem csak a vizet kell nézni, hát a víz nagyon hamar felmelegedik, főleg egy ilyen benzines autónál. Mutassa az olajat is, oda is egy szenzor vagy valami ilyesmi kell, és szenzor érzékelő, és már mutatja is neked, és nyomhatod, amikor meleg a motor, amikor meleg az üzemfokon van az olajat, értsük egymást, ugye? Zsötem. Van itt egy ilyen fedélzeti számítógépnek mondják ezt, ami mutatja a dátumot, a hőfokot és az órát. Lehet itt váltogatni persze, és 615 kilométert ír most, úgyhogy majdnem tele a tank. Hát igen. Kis autó, de valami 7,5 liter teszik most. Jelenleg az autó, de ez nem is a pillanatnyi, hanem a vegyes fogyasztás 7,5 liter. A jelenlegit nem mutatja, hiába nyomsz gáz neki. Nem mutatja a jelenlegit. Úgyhogy igen, ez ennyit tud. Ez a fedélzeti számítógép. Akkor van itt egy ilyen androidos rendszer, ami meglepő módon elég gyors és elég jól működik. Nem szoktunk mi ezekhez a dolgokhoz, hogy ez ennyire jól működjön. Ez itt benne volt, és mi van még itt? Hát van Apple CarPlay. Nem a legjobb minőség, de van. És ha van, az van. Van itt például, képzeljétek el, ezt is, itt, ha így hagyod az ajtót, vagy nem csukod be, persze ott is mutatja, ha nem csukod be, elkezd ez pillogni, majd mindjárt megmutatom, és 2000-es évekről beszélünk. Így pillog, ha elindulsz és nem csukod be az ajtót. Az ülés, és a törött kulcs persze, az ülés az így néz ki. Igen, 2 felnőtt az nyugodtan elfér, a hátsó ülés sorban ott már inkább csak gyerekek vagy nagyon rövid lábú emberek férnek el. Van automata, ismétlem, automata, jó, nem egy Mercedes, mert az már tudta az S 90-es években, a V-klasszok. Tudták az automata fényt, azaz felkapcsolódik, amikor sötét van, vagy esik az eső, mert van benne egy szenzor, ugye, egy érzékelő, mint szenzorokat mondok, itt az autóba, valatszik? Ide jövök. Kicseréltem ezt az antennát is, mert esett be az eső, aztán nyomtam egy szilikont oda, majd le kell tépjem. Ott van egy szenzorunk, ami érzékeli és látja, hogy sötét van, vagy nincs sötét. Jó, kiszálltam a telefonnal persze, akkor elmegy az Apple CarPlay. Akkor még mi van itt? Van nekünk ilyenünk, ami, ez micsoda? Micsoda? 2000-et írunk megint. Jó, persze, nagyon sok autóban volt, de itt szerintem ki kellett még x-elni annak idején az ülésfűtést. Ez úgy működik, ilyen még nem láttam, hogy ha megnyomod, akkor mint a 2 ülést, ezt az ülést is, még ezt az ülést is melegíti. Van egy sima váltónk, persze 5 sebességes cigaretta, ablak és a tetőszerkezet. Persze ezt ne felejtsem ki, nyomó meleget emberről úgy fázok, csak én tudom. Na mindegy, itt persze logikus, minden autóban van ilyesmi. Itt a hőfokot állítsuk, meg a klímát, meg ilyenek. Elég sötét lett már itt.
Nézzétek, milyen szép helyt vagyok. És akkor, igen. Mit hallgattam itt Németországban? Na miért hallgattam? Hát a rádiót. A Rádió 21-et. Hogy kell arra húzni? Így. És igen, van Apple CarPlay, meg minden. És akkor nézzük is meg, hogy mit tud ez a 0100 és a 0200. Vagy várjunk csak egy kicsit. Nézzük itt meg most. Na, itt a P2-s. A 100, a P4-es pedig az a 6000. Mit jelent ez? 100 kW-ot tud leadni 6000-es fordulaton. Az 136 lóerő, ugye? És a G pedig 1227 kg-tól 1257-ig. Ez függ autótól is, és nekünk ez a fontos, hol van? Az a T. Az azt jelenti, hogy limitált ez az autó 210-nél, hogy le van limitálva. Hát kíváncsi vagyok, hogy ezzel az autóval én el fogom érni a 210 km/h. És persze mennyi idő alatt. És mindjárt elfelejtek egy fontos adatot. Ez az autó 190 Nm-ot tud 6000-es fordulaton. És van itt még cigarettagyújtó, aki persze használja, én nem cigarettázok. Itt elől pedig van hamuzó. Én pénzt szoktam tartani ott. Akkor itt még mi van? Van itt pohártartó, vagy inkább üvegtartó, mert én üveget szoktam ide rakni. Nyugodtan elfér egy fél literes üveg, azaz 2 az autóban. Szemüvegtartó, ide szoktam rakni az iPhone-omat, a Samsung nem fér bele. Akkor van a kesztyűtartó, a kesztyűtartóban is van 2 pohárnak helye. Pohártartó, mint üvegtartó, meg pohártartókat mondok, ki mit mond neki. Akkor itt van ilyen CD-ket lehet ide berakni a kesztyűtartóba. Most itt van a GoPro, és még kértem egy GoPro-t, hogy tegyem a műszerfalra, meg ott van a Draghi. És ott fent van egy ilyen, nem is tudom milyen tartó, csak úgy oda is szerintem lehet rakni szemüvegeket. És ennyi a belseje. Ezzel a gombbal csukod vissza a tetőt, ha lenyomod, akkor már elindul a buli és csukja is vissza a tetőt. Megnézzünk egy visszacsúkást. És itt kell beakadjon. És kész. Én ezt pattintós tetőnek hívom, olyan mint a régi síeken, hogy vissza kell pattintani. Csak a másik kezembe kellene vegyem a dolgokat, így. És ennyi az egész. És akkor hazamegyek, megfürdök, és menjünk, próbáljuk a 0-100-at, meg a végsebességet. Hogy mennyi, azt még azt nem tudjuk. Kezdjük! Hát nem szoktam nyomni én az autóimat így, de még fáj bele a szívem, úgy mondom, de mégis valahogy élvezem.
No és ennyi volt maga a Peugeot 206-os CC-vel a teszt, a próba. Hát Coupé Cabrioletto. Meg is vagyok veled elégedve, meg nem is. Mivel nem érted el a 210 km/h, azaz amivel te le vagy limitálva. A max sebességed a Draghi szerint 196 km/h volt. Maga itt bent a rádión, azaz a Navin látszik a videón, hogy elérte a 205-206-ot, de Draghi szerint csak 196-ot tud ez az autó. A 0-100-at pedig elérte 9,56 másodperc alatt, azzal meg vagyok elégedve, mert azt mondtam, hogy ha a 10 másodperc alá bejövünk, akkor már megelégszek. Gyárilag 9-et kellene tudnia, de mivel én a 2-est egy kicsit látszik is, hogy mikor váltottam, egy picit visszaugrott a vonal, és már 2-esben elértem a 100-at, egy, hogy én is hibáztam, 2 pedig, hogy maga a téli gumik nem tapadnak annyira az aszfalthoz, hogy megfogjanak annyira, hogy elérjem a célt, azaz a 9 másodpercet. Hát ez volt maga a Peugeot, 9,56 alatt voltunk 100-on, 196 a vége, ez volt az első autó, lesz is egy táblázatom, hogy milyen autókat próbálok ki, és mennyi idő alatt érik el a 0-100-at, meg a 0-200-at, azaz a 100-tól 200-ig. Ez nem is érte el a 200-at, úgyhogy ennél nem lesz ilyen adat. És ennyi volt ez a videó, remélem, hogy tetszik. Ilyen vagyok én, egy egyszerű ember, nem lehetek komplikált, mivel egyszerű vagyok. Hibázok itt is, hibázok ott is. Ez ennyire sikerült ez a videó. És még egy, amit szeretnék mondani nektek, ha ezt az autót megtartom, akkor teszek bele tempomatot, mert én szeretek úgy vezetni, hogy kényelmesen, és ebben az autóban nincs tempomat, úgyhogy fogok rakni, azt is fogjátok látni videóban. A legközelebbi videó viszont látásig, sziasztok!